Tovább vitatkoznak az ellenzéki pártok a budapesti polgármester jelölések miatt. Tegnap az MSZP, a Párbeszéd, a DK és a Momentum jelentette be, hogyan osztják fel egymás között a kerületeket, vagyis az együttműködésből kihagyták például az LMP-t és a Jobbikot is. A két párt szerint azonban nélkülük nem lehet összeellenzéki álláspontot képviselni, úgy vélik, kizárólag pozíciókkal seftelnek, és összefogás helyett inkább megosztják az ellenzéket. Karácsony Gergely szerint megkönnyíteni az együttműködést, hogyha megválogatnák azokat a szavakat, amiket a lehetséges partnerekről mondanak. Most az ellenzék egészet tett egy nagyon komoly lépést. A Párbeszéd társelnöke vasárnap arról beszélt, hogy ami a fővárost illeti, megvalósult a teljes ellenzéki összefogás az önkormányzati választásra. A 6 hónap az önkormányzati választás előtt, az tényleg arról fog szólni, hogy az ellenzék közösen bemutassa, hogy akár Budapesten, akár vidéken milyen jövőt képzel el magának. Vagyis Szabó Tímea szerint a teljes ellenzéket saját pártján túl az MSZP, a DK és a Momentum alkotja. Ez a 4 párt jelentette be ugyanis még szombaton, hogy felosztották egymás között a fővárosi kerületeket. Valamennyien a remény küldöttjei, a remény jelöltjei, akik egy más Budapestet fognak megvalósítani mind a 23 kerületben. Csak hogy a megállapodásból kihagyták a legerősebb ellenzéki pártot, a Jobbikot, valamint az LMP-t. A Jobbik, az LMP és Puzsér Róbert főpolgármester jelölt válaszul közös közleményt adott ki, amelyben azt írták, az MSZP ellehetetleníti a teljes ellenzéki együttműködést, összefogás helyett pedig megosztja az ellenzéket. Úgy vélik, hogy a baloldal nem programról vagy Budapest jövőjéről beszél, hanem kizárólag a pozíciókkal seftel. Azt is írják, elkeserítő látni, hogy ebben részt vesz a Momentum, és sajnálják, hogy a kapzsiság győzött az elvek felett. Az együttműködést megkönnyíteni az, hogyha megválogatnánk azokat a szavakat, amiket a lehetséges együttműködő partnerekkel kapcsolatosan mondunk. Karácsony Gergely szerint az LMP-nek, a Jobbiknak és Puzsér Róbertnek meg kellene válogatniuk szavaikat velük szemben. A baloldali főpolgármester jelölt egyébként azt is mondta, hogy nem rajtuk múlt a megegyezés, a zöld párt időt kért, nekik pedig már nem volt. Az LMP budapesti elnöke kérte azt, hogy ezt a tárgyalást az európai parlamenti választás után zárjuk le. Mi ezzel a döntéssel együtt tudunk élni, azzal nem tudunk együtt élni, hogy addig pedig hátatett kézzel várjuk ezt a megoldást. A kerületek leosztásából kihagyták a Jobbikot is. Karácsony Gergely ezt azzal magyarázta, hogy a Jobbik úgysem hozna szavazókat a fővárosban. A Jobbik bevonása Budapesten az nem növeli az ellenzék győzelmi esélyeit. A Jobbik azonban úgy látja, hogy nélkülük senki sem képviselheti az összellenzék álláspontját Budapesten. A párt fővárosi vezetője szerint az óbaloldalnak tudomásul kell vennie, hogy elmúltak a régi szép idők. Egyúttal jelezte, illegitimnek tekintik az ellenzéki listát, amelyből kihagyták a Jobbikot. A fővárosi kerületek felosztása a Momentumban is feszültséget okozott. Az LMP-hez közeli azonnali.hu szerint a párt vezetősége a tagság megkerülésével döntött arról, hogy közösen indulnak a baloldallal a fővárosban. A küldöttek szerint ez a döntés rendkívül káros a Momentumra nézve. A DK-hoz közeli Nyugati Fény nevű portál válaszul az LMP-t kezdte támadni. Arról írtak, a zöld párt végtelenül aljas, önző és rövidlátó, és az LMP hibája, hogy már tavaly áprilisban sem sikerült összefognia az ellenzéknek.